Köszöntöm nézőinket! A mai közügyekben beszámolunk arról, hogy a magyar kormány 2018-ban nagyobb támogatásban részesíti a külhoni magyarokat. Bemutatjuk, hogy milyen fejlesztések valósulnak meg Bács-Kossuth-falván. Utána járunk, hogy milyen károk származhatnak a magyar kanizsa községben megvalósuló olajkitermelésből. Illetve foglalkozunk a hétvégén lezajlott általános iskolások művészeti vetélkedőjével is. Azonnal kezdünk, tartsanak velünk! A külhoni magyarság kiemelt támogatásra számíthat jövőre az anyaországtól. A támogatás a feladatok alapján egyes tárcáknál elkülönítve jelenik meg a jövő évi költségvetés tervezetében. A miniszterelnökségnél 8,4 milliárdos tétel szerepel, a Bethlen Gábor alapkezelő 26 milliárdból gazdálkodhat a tervek szerint. A határon túli magyarok programjaira, nemzetpolitikai tevékenységre a magyar miniszterelnökség fejezetében idén több mint 6,5 milliárd forintot különítettek el. Ez nőne 2018-ban 8,4 milliárdra. Ebből a keretből már évek óta több beruházás is megvalósul Vajdaságban. Többek között a Tanya Színház kavillói központjának kiépítését is a magyar kormány támogatásából végzik. Optimista vagyok, szerintem július 22, akkor leszünk 40 évesek, már úgy mondta, hogy a 40. nyarunk. Itt lesz a bemutató. Ebben az udvarban egyelőre óriási cirkusz van, tehát ez normális, de mondom, mint optimistaként azt merem állítani, hogy ez itt föl lesz söprögetve, föl lesz törölve, és egy nagyon szép kis bemutatóval várhatjuk a közönséget. A határon túli oktatás területén köznevelési kiadásokra 231,6 millió, felsőoktatásra 801 millió forint szerepel. Vajdaságban például a Magyar Nemzeti Tanács oktatási programjai is ebből a keretből valósulnak meg. A magyar kormánynak köszönhetően az idén is sikerül majd biztosítani a beiskolázási tanszercsomagot iskolakezdéskor. Ezen kívül a Szülőföldön magyarul program tovább folytatódik. Minden magyar tannyelven járó óvodáskorútól a középiskola befejezéséig 75 euró dinár ellenértékével gazdagodhat, amely segíti a szülőket. A szórványban a Rákóczi Szövetségnek köszönhetően ösztöndíj és csomag jut majd a magyar diákokhoz. Ezen kívül az iskola busz programunkat is tovább visszük, és lehetőség szerint még bővítjük is, ha lesz rá igény. De nem csak az általános iskolai diákokat tudjuk támogatni. Későbbiek folyamán az egyetemistákat is ösztöndíjban részesítjük. A gazdaság fejlesztése a 2018-as magyarországi költségvetés tervezetében Vajdaság 7,5 milliárd, Kárpátalja csak nem 5 milliárd, Horvátország és Móravidék 500-500 millió, Erdély és Felvidék 1-1 milliárd forinttal szerepel. A határon túli magyarság támogatásának rendszere teljes mértékben felállt. Minden eleme működik, jelentette ki Semjén Zsolt kedden Budapesten. A magyar nemzetpolitikáit felelős miniszterelnök helyettes beszámolt arról is, hogy eddig 950 ezer új magyar állampolgár van az egyszerűsített honosításnak köszönhetően. Semjén Zsolt az Országgyűlés Nemzeti Összetartozás Bizottsága előtt jelezte, hogy egységes demográfiai program készül, és minden lehetséges kezdeményezésbe a külhoni magyarságot is bevonják. Például a jövőre születő külhoni magyar állampolgárságú gyerekek szülei ugyanúgy megkapják az egyszeri 64 ezer forintos anyasági támogatást, mintha Magyarországon laknának. A külhoni magyaroknak szánt támogatásokról vadlövő Gabriella beszélgetett Budapesten Potápi Árpád János nemzetpolitikáért felelős államtitkárral. Köszöntöm Önöket! A magyar miniszterelnökség jelentősen megnövelte a nemzetpolitikai tevékenységre szánt keretösszeget a 2018-as évre. Ennek miértjéről és a részletekről Potápi Árpád Jánost, Magyarország nemzetpolitikáért felelős államtitkárát kérdezem. Jó napot kívánok!
Jó napot kívánok! Nézzük, akkor először tavaly 5,5, idén 6,5 milliárd, jövőre pedig 8,3 milliárd, majdnem 2 milliárddal több. Miért? Illetve hogyan sikerült? Hát, talán, hogy jobban is értsék a tévénézők a kérdést. Látni kell azt, hogy a nemzetpolitikai támogatási rendszernek kb. 80%-a megy át a Bethlen Gábor alapon, illetve a nemzetpolitikai államtitkárságon. Egyébként a mi pénzeinknek a jelentős részét is a Bethlen Gábor alap folyósítja. Ez az alap a nemzetpolitikai államtitkárság, illetve a miniszterelnökségnek a cége. A szűken vett nemzetpolitikai támogatás jövőre 34 milliárd 620 millió forint lesz. Ez sokkal jelentősebb összeg, 2,2 milliárd forinttal több, mint az idei. De azt is látni kell, hogy az egyéb más tárcáknál lévő összegek is növekednek a következő évben. Ezt most mind össze nem szedtem, de például a határtalanul programban, amely az EMMI-nél található, és ugye magyarországi gyerekek, hetedikesek tudnak egy osztálykiránduláson részt venni határon túli területeken, ez 2 milliárd forinttal jelenik meg a költségvetésben, ez is közel 800 millió forinttal több, mint az előző évben. Tehát örvendetesen azt mondhatjuk, hogy a nemzetpolitikára sokkal jelentősebb összegek állnak rendelkezésre, mint az idei évben, és ezek sem voltak kevesek. Hogyha a szocialistáknak az utolsó teljes évét nézzük 2009-ben, akkor a 34,5 milliárddal szemben, amiről én beszélek, akkor az ő idejükben ez az összeg nem érte el a 10 milliárd forintot. Minek köszönhető egyébként ez a jelentős növekedés? Hát annak köszönhető, hogy 2010-ben egy jelentős fordulat állt be nemzetpolitikában, azóta eltelt 7 év. Én nagyon remélem, hogy ezt nem csak mi mondjuk itt Budapesten, hanem a határon túli magyarság, így a vajdaságiak is ezt a saját bőrükön tapasztalják, érzik, látják azt, hogy Magyarország odafigyel az oktatásra, odafigyel a kultúrára, a magyar kultúrára, de arra is, hogy a magyar gazdaságot jelentősen meg tudja erősíteni Magyarország határain kívül is, ott, ahol magyar közösségek vannak, hiszen az elsődleges és egyik legfontosabb szempont, pont a Pannon TV-nek beszéltem erről Kishegyesen, hogyha jól emlékszem, az volt, hogy a szülőföldön való boldogulást gazdasági eszközökkel is segítsük. Arra tudásnak példákat mondani, illetve részletekben, hogy az összeg mire irányul, tehát hogy mi az, amit támogatni szeretnének ezzel most jobban? Hát ez egy jó kérdés. Egy több száz vagy több ezer támogatásról van szó, de egyértelmű az, hogy az oktatási rendszerünket szeretnénk tovább erősíteni. Több pénz lesz a kultúrára, több pénz lesz a tematikus évekre, tehát gyakorlatilag mindenre, amit a Nemzetpolitikai Államtitkárság csinál az egész év alatt. A gazdaságra? A gazdaságra még zajlik a gazdaságfejlesztési program, ugye az több évre széthúzódik. Ott én azt gondolom, hogy időarányosan zajlik a pályáztatás, pályázatoknak a beadása, illetve most már az első eredményeket is látjuk. A Vajdaságban ugye van a 3 éves program előre látva. Az előírt összeg mellé most még egy kisebb összeget, inkább úgy mondanám, mert hogy a nagy összeg mellett kapott Vajdaság a gazdasági fejlesztésre miért? Hát nagyon fontos az, hogy a Vajdaságot ebből a szempontból meg tudjuk erősíteni. Tudjuk azt, hogy 20 évvel ezelőtt milyen nehéz helyzetben volt a volt Jugoszlávia. Tudjuk azt, hogy háborús helyzet volt, gazdasági csőd szélén állt az ország, vagy abban volt. És meg lehet nézni most, hogy milyen eredmények vannak. Mi azt akarjuk, hogy az elvándorlásnak a mértéke csökkenjen, és a magyar fiatalok maradjanak otthon, erősítsék meg a vállalkozásaikat, vegyék át a szülőktől ezeket, és a magyar jelenlétet minden szempontból erősítsük a Vajdaságon. Nem csak Vajdaságban, Kárpátalján is elindult már ez a program, ők is kapnak még plusz összeget. Ott is ugyanez a cél, illetve a többi külhoni területen is? Pontosan így van. A két terület abból a szempontból is jó, hogyha konzultál egymással.
mert hasonló történelmi utat járnak be az elmúlt évtizedekben, illetve években. Most nagyjából sajnos Ukrajna van abban a helyzetben, mint amiben volt Szerbia, illetve Jugoszlávia 21 néhány évvel ezelőtt. És még egy gyors kérdés, hogy látja eddig a gazdaságfejlesztés eredményeit a Vajdaságban? Beszélhetünk-e már eredményekről? Szerintem beszélhetünk. Ami nagyon fontos az, hogy a magyar-magyar gazdasági kapcsolatokat erősítettük. Ez értendő az ottani vállalkozókra is, megérthető a magyarországi gazdasági kapcsolatokra. Én azt gondolom, hogy ha mondjuk 30-40 vagy akár 100 évvel ezelőtt is megnéztük a Bácskát, mindig is a Magyarországnak, vagy később a Kárpát-medencének egy gazdaságilag fejlett régióról beszélhetünk, vagy beszélhetünk. Ez reméljük, hogy így lesz a következő években majd. Titkár úr, köszönjük szépen. A közügyeket Budapestről Vadlövő Gabriella tudósította. Az idei szezonnyitóra új tartalmakkal készülnek a Bácskos útfalvi rekkiben. Kiépült egy wellness részleg, melyet hamarosan átadhatnak a kikapcsolódni vágyóknak. De számos koncertet, családi és sportprogramot ígér az előttünk álló nyár azoknak, akik Bácskos útfalván szeretnének hüssölni, pihenni, kikapcsolódni. Több mint 10 év után tavaly nyáron ismét megnyílt a fürdőzők előtt a Bácskos útfalvi rekreációs központ. Az üdülőhely a helyiek és a vidékiek körében is egyaránt népszerű. Régen is ide jártunk fürdeni. Egy nagyon jó lehetőség a fiataloknak. Mindig ide jövünk, úgyhogy nagyon örülünk, hogy újra kinyitották a kapuit, és szeretünk úszni, járni, fagyizni, lángost enni. Kedvesek velünk mindenki. Az úszóiskola újraindult, ugye, mert ez szinte környékbeliek itt tanultak meg úszni, köztük én is gyerekként. Amióta fürdő nincs, sajnos ez kimaradt a gyerekprogramból. A vasárnap délutáni fürdőzések, sörözések persze. A 25x16 méteres és a gyermekmedencén kívül teke és röplabdapálya, napágyak, nyári finomságok várták a szórakozni vágyókat. A gyerekeknek játszótér és trambulin is a rendelkezésére állt. A biztonságra vízimentők ügyeltek. Ősszel elkezdődött egy közel 100 négyzetméteres wellness medence építése. Az idei szezonnyitóra új tartalmakkal készülnek a Bácskos útfalvi rekiben. Jelenleg a wellness részleg csempézésének előkészítése zajlik. A kikapcsolódást, a fürdőzés élvezeti értékét idén a víz melegítésével és a wellness funkciókkal növelik. A beburkolása, a mozaikok rárakása hiányzik még praktikusan, illetve a napelemek beszerelése, amivel majd melegítve lesz a wellness medence. Ezt reméljük, hogy még e hónap vége felé be is fejeződnek a munkálatok ez kapcsán. A wellness medence tartalmaz egy jacuzzit, tartalmaz mesterséges vízeséseket, tartalmaz hidroágyat, és hát ezek kombinációjával lehet jól érezni magunkat, úgy gondolom benne. Az idén is szeretnénk folytatni, amit tavaly éppen elkezdtünk, szeretnénk az aquaerobikot folytatni, ugyanúgy az esti fürdőket gyakrabban megtartani, illetve az esti koncerteket, illetve családi programokat kínálni az itt fürdőzőknek. A helyiek várják már a nyarat, az igazi meleget és a fürdő kinyitását, ahol minden korosztály megtalálhatja a kikapcsolódási lehetőségeket. Én várom, hogy kinyisson, mert szeretek ott fürdeni, jó ottan játszani, nem hideg a víz, napozni is jó ott. Én nagyon várom már a nyarat, és ott szoktam fürdeni a barátnőimmel, megpihenünk. Egyesek nosztalgiával tekintenek a régi időkre. Emlékszek a régi időkre is. Rengeteget napi szinten kint voltam délelőtt, délután, délelőtt úszni, délután az ismerősökkel, barátokkal. Hát akkor még fogocskáztunk, játszottunk, labdáztunk. Most már
számomra leginkább az úszás élménye maradt meg, és azt szeretem űzni. Ez nagyban hozzájárult én nálam az aszmából való kigyógyuláshoz is, úgyhogy én nekem az plusz öröm, hogy most újra itt a fürdő, és lehet menni úszni. És ki is használtam ezt a lehetőséget, mert munka előtt, amikor csak bírtam, akkor ilyen másfél-két órákat kint voltam, és élveztem a vizet. Mások az új tartalmakat várják a Bács-Kossuth-falvi Wellness medencében. Mi nagyon örülünk ennek, hogy itt Bács-Kossuth-falván is van egy ilyen helység, ahol eljárhatunk a kisonokával fürdeni. Hát tavalyi évben is szezon alatt jártunk, egész szezonban, most meg, hogy így megbővítik, meg szóval nagyon jó hatás kelt itt, én szerintem az egész falura, hogy van egy ilyen létesítmény, ahol lehet fürödni. Ahhoz mit szólnak, hogy most már melegítve lesz a víz, ugye, és lesz ez az új wellness is? Hát ez is egy szuper dolog, idáig Mórahalomra vagy Makóra Hagymatikumba szoktunk járni havonta egyszer kb., de hát a nyári időszakban, amikor itt már működni fog minden, akkor fölösleges elmenni másik helységbe. Itt is megtaláljuk azt az örömet, amit Magyarországon bármelyik fürdőbe. A medence belépők ára nem változik idén sem, a helyiek továbbra is kedvezménnyel használhatják majd, és külön kedvezményt kapnak a gyerekek, nyugdíjasok, valamint a családok. Vendégeink a stúdióban a Bács-Kossuth-falvi helyi közösségből Seffer Attila tanácselnök és Fazekas Róbert tanácselnök helyettes. Köszöntöm Önöket a stúdióban. Láthattuk, hogy nagyon pozitívan nyilatkoznak a falubeliek az új wellness részlegről. Hogy haladnak a munkálatok? A munkálatok nagyon jó ütemben haladnak. Nagyon jó volt a tavalyi év időjárás szempontjából, hogy a vászszerkezet teljes 100%-ban el tudott készülni, viszont abban már nem mertünk belevágni, hogy a burkoló mozaiklapokat a télvíz idején felhelyezzük. Megvártuk a tavaszt, és most bízunk a kivitelezők ügyességébe és gyorsaságába, hogy minél rövidebb időn belül ezt el tudják készíteni számunkra. Mikorra várható megnyitó? Mi abban reménykedünk, hogy június elején ez a megnyitó megtörténik, mivel falunk ad otthont az idei esztendőben a Gyöngyösbokrét a Durindónak is, így június 9-ére azt ígérjük, hogy már teljes fényében fogja a fürdő várni mind a helyeket, mind pedig az ide látogató vendégeket. Vissza fogunk még térni majd a Gyöngyösbokrétára, előtte azonban még megkérdezném, hogy milyen más munkálatok folynak még a rekiben. A rekiben nem sokára megindul egy szoláris napelemmel működő víz, a medence vizeinek jelen pillanatban a wellness medencének, a fűtési rendszerének a kialakítása. Itt napelemek fogják biztosítani a víznek a hőmérsékletét a megfelelőt, ami, ha jól emlékszem, a terdokumentációban 33 fok körül várható. Így tervezték le a gépészmérnökök, viszont olyan terdokumentációt készítettünk, hogy nem csak a wellness medencének a vizét szeretnénk idővel megfűteni, hanem akkora napelem park mennyiséget szeretnénk építeni, hogy a meglévő 16x25 méteres medencének a vizét állandó 26-27 Celsius fokos hőmérsékleten tudjuk tartani, viszont itt el szabad mondani azt is, hogy még az idejében megpróbáljuk, bízunk benne, hogy sikerül még a gyermekpancsolónak is a víz hőmérsékletét is emelni egy kívánt fokra. Miatt megkérdezném, hogy hány vendégre számítanak, mekkora a befogadó képesség ennek a központnak? Mennyi fürdőző tud kiszolgálni mondjuk rá egy forró nyári napon? Hát a rekreációs központban akkor szoktunk minimálisan elégedettek lenni, ha 200 ember van. Tavalyi évben azért 800 fölé is tudott ez akár egy weekend alatt, azért egy nyári weekend alatt emelkedni a szám. Hát hogy reméljük azt, hogy az idei évben az ezres bűvös szám valamilyen formában meg lesz, hisz láttuk azt, hogy a víz felület mennyisége ugye növekszik. Ez mellett ugye mi azért próbáltuk tavaly a vendégektől megkérdezni, hogy mi az, amit szolgáltatást hiányolnak, hát ez leginkább a konyhai rész volt, tehát egy Laci konyhával be fogunk újítani.
a gyerekeknek is fogunk valamivel kedveskedni, de ez hagyd legyen még meglepetés, illetve el szeretném azt mondani, hogy az év második felében a konyha, amit majd egyszer rendes étteremmé válik, ennek az építészeti munkálataira is megvannak az előlátott eszközök a költségvetésben. Jó, akkor most térjünk rá a falura. Milyen infrastrukturális beruházások zajlanak éppen? Infrastrukturális beruházások között elmondható, hogy az év elején kicseréltünk közel 2,3 km hosszúságú vízvezetéket. Ezt tartományi pályázati eszközökből tudtuk megvalósítani. Ehhez bizonyos önrészt kellett biztosítani. A kivitelezővel nagyon meg vagyunk elégedve, nagyon gyorsan elkészítette az új vízvezetéket, és több utcának akár a kiépítését, vagy az áthúzását tudtuk már ez idáig megtenni, és terveink között szerepül még két utcának az áthúzása, kátyúzás is várható. Ebben az évben becsléseink szerint körülbelül 12 millió dinárt fogunk utak karbantartására fordítani. Az előbb már említettük a Gyöngyös Bokrétát, és nem csak a Gyöngyös Bokréta, hanem a Durindó is egy hónap múlva Bácskos útvonalán lesz megrendezve. Hogyan készülnek erre? Nagyon büszkék vagyunk arra, hogy 1976 és 86 után, most így 31 év elteltével szintén Bácskosútfalva adhat otthont a legnagyobb népzenei és néptánc találkozónak, és ezt próbáljuk kellő díszbe építeni a falut és a saját magunk lelkét is. Hát nyilvánvalóan tudatosan készültünk, és amikor már pályáztuk, akkor tudtuk, hogy mit vállalunk, és tudtuk, hogy mit szeretnénk elérni. Kimondottan fontos az, hogy a színházhoz hozzá tudtunk építeni egy részt, és így nem a nézőtéren kell a fellépőknek folyamatosan átvonulni. Ehhez meg is szeretnénk köszönni a Bethlen Gábor ZRT-nek és a Magyar Nemzeti Tanácsnak azt a közel 6 millió dináros támogatást, ami nélkül ez nem valósulhatott volna meg. Továbbá mi vállaltuk még itt különböző munkálatok elvégzését a színház kapcsán. Ez mellett az EHO ifjúsági, gyermek ifjúsági és rendezvényközpont teljes egészében megújul, kívülről is, belülről is. Itt is fognak lenni rendezvények, illetve a művelődési ház az, amelyik szintén a külseje megújul. Mondhatni azt, hogy a Gyöngyös Bokrétára, hát így fél falu központot egy kicsit azért megpróbáljuk díszbe öltöztetni, és pillanatnyilag jól is haladunk ezekkel a munkálatokkal, azt gondolom, hogy mindenki megelégedésére fog szolgálni. Hallottuk azt, hogy nagyon sok helyszínen fognak zajlani az események, milyen programokat terveznek? Programokat a Gyöngyös-Bokrétán belül, különböző táncház találkozókat, különböző koncerteket tervezünk. Köszönöm szépen, hogy itt voltak, és további sok sikert kívánunk a munkájukhoz. Köszönjük a lehetőséget. Tótfalu határában már vagy 4 évtizede folyik a kőolaj kitermelés. Az utóbbi időben ennek az ásványi kincsnek a kiaknázása minden eddiginél nagyobb ütemben folyik. Az olajkutak elérték a település határát, sőt már néhány ház udvarában vagy kertjében is folyik a kitermelés. A helybeliek aggódnak földjeikért, útjaikért és egészségükért is. A tótfalusiak egyre nagyobb aggodalommal figyelik, hogy az orosz tulajdonban lévő NISZ kőolajipari részvénytársaság milyen mértékben fokozta a kőolaj kitermelését falujuk közvetlen közelében. Aggódni kezdtek kiváló minőségi földjeikért, ivóvízükért, úthálózatukért és egész környezetükért, amelyek hosszú távon komoly károsodást szenvedhetnek el. Bontovics István földjén egyetlen furat van. A kitermelő kifizette a használati díjat, de nem tudni, milyen utólagos hozadékkal jár majd annak bezárása. A NISZ az felajánlott valamit, azt a tulajdonos vagy elfogadja, vagy nem. Tehát olyan, mekkora összeget kínáltak fel, ebben nem muszáj belemedni, ugye, hanem muszáj, lehet ebbe alkudni, úgymond alkudni velük. Ugye, tehát ők kínálnak egy bizonyos összeget, azt vagy elfogadja az ember, vagy pedig azt mondja, hogy kér többet, vagy pedig azt mondja, hogy nem engedi a parcellájára. Tehát ez benne van az egész. Tehát ez mindegy, itt már privát tulajdonról volt szó, tehát privát tulajdonnal tárgyalnak úgymond a niszesek. A polgárokkal már más a probléma a dologban, mert úgymond ugye használják a nehéz gépek az utainkat, a faluba is, úgy kint a dőlő utakat, minden, amit jócskán tönkretesznek úgymond, olyan szinten, és itten sajnos az a probléma, hogy nem nagyon valaki megjavítsa, és nem valaki kérje, aki ezt megjavítsa, mert itt nem csak a NISZ-ről van szó, itt arról is van szó, hogy a bedolgozó cégek,
hogy aki bedolgozva a NISZ-nek, azok használják ezeket az utakat, és akkor NISZ majdnem nem is vesz tudomást. Zsordos Róbertnek korábban voltak olajkutak a földjein. A most folyó kitermelés nagyon nem tetszik a tótfalusi vállalkozónak. Ez majdnem egy abnormális helyzet, ami most kialakult ebbe az új fúrásokkal. Itt a 3 éven belül többet kifúrtak, mint faktikusan 40 évvel ezelőtt, és ez és egyre jobban jönnek a falu közelébe, és hát ebben, hogy mi fog kialakulni az elkövetkező években, lehet, hogy mi már nem fogjuk megérni, de a jövő generációja, hogy mit fog ebből kialakulni, ebből az irgalmatlan kitermelésből, nem tudjuk. A kifúr egy kútat utána, mellette még 2-3-at kifúr, de szerintem az azért arra megy ki a játék, minél hamarabb kiszipolyozza azt a kőolajat a földből, hogy mivel hogy az orosz tulajdonban van is, aztán kitermelés, aztán szerintem el fog innen tűnni Szerbiából. Kecsegtető ez, amit ők fölkínálnak az új fúrásokra, 15-20 ezer euróig is adnak a fúrásra, csak ez az, hogy igen, ők elmennek, és itt marad a kút, itt marad, és akkor a termőföld meg faktikusan el fog lassan veszni, mert még azt mondják, hogy itt az elkövetkező 2-3 évben 80-100 kútat ki szeretnének fúrni, én is úgy hallom itten ezektől a naftagázosoktól, ez brutális lesz tényleg, ez utóbb eltűnik, még a vizeink is el fognak tűnni ezből kifolyólag. Én már nem is fogyasztom ezt a csapi vizet, mi ásványvizet iszunk, mert tényleg észrevehető, hogy nem olyan a minősége a víznek. Lehet észrevenni egy kis ilyen, mintha olajosságot a víz minőségén, úgyhogy ez szerintem is ebből kifolyólag van ez az egész. A helyi közösségben is panaszkodnak az emberek, főleg a tönkretett utak miatt. Azok kiépítéséhez valamikor a kőolajkitermelő is hozzájárult, de nem ekkora megterhelésre készítették őket. 100-an felül van a településünk területén a furatok száma, sőt, egyre jobban szaporodnak, ezt is tudom mondani, és hát azon belül 3 olyan kutunk van, ami kimondottan a település szívébe, tehát lakóterületen belül, portákon, kertekbe helyezkednek el. Hogy egyáltalán ez rendjén van-e, minden előírásnak megfelelnek-e ezek a történések, azt látjuk, hogy teljesen bejöttek most már a falu alá, és azt is látjuk, hogy itt most már annyira sűrűsödnek a furások és a furatok, hogy azt megelőzően talán éveken keresztül sem volt annyi új furat, mint ahogy most pár hónapon belül megtörtént itt a környezetünkben. Azon felül, hogy a polgár ugye természetesen engedélyeznie kell, hogy ott az ő udvarában vagy a kertjében furatot állítsanak fel, de a helyi közösségbe beleszólhat-e? Sajnos nem. Tehát annak idején, amíg állami vállalat volt a kőolajkutató vállalat, akkor azt a választ kaptuk, hogy ez államérdek és közérdek, ez fölülírt mindent. Most, amióta privát vállalkozás a kőolajkutatás, ez szintén fölülír, ez pedig oly formában írja fölül, hogy a privát a priváttal, ha meg tud egyezni, és mindenki megtalálja benne a számítását, onnantól kezdve a történet az kettőjükre tartozik. A faluban az a hír járja, hogy a kitermelő a megengedettnél jóval nagyobb kapacitású pumpákat és nagyobb átmérőjű csöveket használ a kőolaj felhozatalához. Az őszinte igazság az, hogy tehát látjuk, hogy naponta szaporodnak az új furatok. Látjuk azt, hogy a meglévő pumpákat sokkal nagyobb kapacitású pumpákra cseréljük le. Ez mind azt jelzi, hogy hatványozottan termelik ki azt a kőolajmennyiséget, ami még van itt a környezetünkben. Tény is való, hogy annak idején, amíg a szerbiai kőolajkutatótársaság, tehát a NISZ volt a tulajdonos és állami tulajdon volt. Nekem abból az időből voltak információjaim illetékesektől, hogy mekkora mennyiségű az a napi szint, amit érdemes is, tehát úgymond egy plafon volt meghúzva, hogy azt nem ildomos túlszárnyalni, mert utána talán visszafordíthatatlan dolgok is történhetnek, akár lenne a talaj mélyén, de akár a környezetünkben is. Sajnos a mai kitermelésről sem nincs semmi konkrét információnk,
azt tudom mondani, hogy ez a kitermelés folyamatos, és azt nem tudom mondani, hogy vajon az unokáink mit fognak kapni a mögöttünk, vagyis az előttünk és a mögöttünk hagyott részben, vajon ez a környezet és ez a közösség ilyen zöld fogja lenni, vagy egyáltalán mi fog itt maradni. A tótfalusiak a községi önkormányzat, illetve az állam segítségében reménykednek, bár utóbbival szemben fenntartásaik vannak, mivel az állam is érdekelt az itteni kőolaj kitermelésében. Tótfaluban és környékén immár 4 évtizede folyik a kőolaj kitermelés. Az utóbbi időben azonban olyan fokozott tempóban kezdtek hozzá a kőolaj kiaknázásához, hogy a helybeliek már aggódni kezdenek. Féltik környezetüket, féltik vizeket, féltik útjaikat és minden egyebet, ami veszélybe kerülhet a fokozott kitermelés miatt. Hogy erről van-e az önkormányzatnak valamilyen konkrét álláspontja, vagy mi a véleménye, azt Fejszám Róbert polgármestertől kérdezzük. Polgármester úr, üdvözlöm! Hát, amint a kérdésben is elhangzott, mit gondol mindenről a kanizsai önkormányzat? Egy kicsit vissza kell menni az időben, mert arra szeretnék legelőször is reagálni, hogy ugyebár igaz, hogy a kőolaj járadék miatt, de már összefogott 3 község és egy közös levelet intézett a minisztérium irányába, hogy nézzenek utána a NISZ tevékenységének és egyáltalán a kőolaj járadék körüli gondoknak, hiszen az elmúlt 4-5 év alatt 320 milliós éves bevételi szintről leestünk 95 millióra, ami természetesen lehet magyarázni a kőolaj világpiaci árával, azonban nem lehet megindokolni és magyarázni azzal, hogy kisebb lenne a termelés, és ez hangzott el a kérdésben, vizuálisan, tehát szemmel láthatóan nagyobb a termelés ezeken a területeken, ami a községünk területén helyezkedik el, ez főleg ugyebár Tótfalut, Oromhegyest, Velebitet érinti, mint településeket, vagy azoknak a környékét. És természetesen miközben mi megfogalmaztuk ezt a levelet, annak is utána néztük, hogy milyen hatáskörei vannak az önkormányzatnak, mit tud lépni ezen a területen. Sajnálatos módon a szerződés a kormány és a NISZ között olyan jellegű, hogy az önkormányzatnak az égvilágon semmilyen hatásköre nincs ezeken a furatokon, és ez alatt azt értem, hogy nem tudjuk mérni a mennyiséget, hogy mennyit termelnek ki, nem tudjuk felülbírálni, megakadályozni, vagy egyáltalán véleményezni, hogy ők hol akarnak kutat fúrni, és hogy ott az a hely nekünk esetleg mezőgazdaságilag, útilag, úthálózatilag, vagy településileg megfelele, vagy sem. Tehát ilyen értelemben minden az önkormányzat feje fölött történik, sajnálatos módon, és ennek kapcsán most, hogy ez újra úgymond fellángolt ez a történet, és most nem a kőolaj járadék miatt, hanem a polgárok egészségügyi helyzete, vagy potenciális egészségügyi helyzete miatt. Ezért mi újra felvettük a szálat, és újra elkezdtünk levelezni a tartományi energetikai titkársággal, újra elkezdtünk levelezni a gazdasági minisztériummal és a bányaügyi minisztériummal. Tehát elkezdtünk egy olyan kommunikációt folytatni, hogy legalább nézzenek rá erre a tevékenységre. Tudjuk, hogy mi mind önkormányzat kicsik vagyunk ebbe az egész történetbe, és nem igazán tudunk ráhatni ezekre a folyamatokra. Azonban azt joggal kérhetjük, hogy a polgáraink érdekeit szem előtt tartva az adott minisztériumok, akik meg vannak bízva ezzel a történettel, azok nézzenek jobban utána, hogy mi is történik a NISZ házatáján, hiszen nagyon nagy problémákat fog okozni az is, hogyha ők nem az a dinamika alapján termelik ki a kőolajat és a földgázt a mi területeinktől, ahogyan az de van fektetve, hanem 4-5-ször gyorsabban. Természetesen mi meg fogunk kérdezni olyan illetékeseket is, akik nem minisztériumi és nem politikai szintűek, hanem inkább szakmai szintű tanácsot, javaslatot, ötletet tudnak adni nekünk, és ez pedig arra fog vonatkozni, hogy mi történik azzal a helyjel, üreggel, térséggel, ahonnan kiszívják a kőolajat, és mi tud történni, hogyha ezt nem olyan ütemben szívják ki, ahogyan az elvárható lenne, mi tud történni a szántóföldel, ahonnan
ugyebár mi is többek között táplálkozunk, és mi tud történni az ivóvíz hálózat, pontosabban az ivóvíz készletünkkel, ami még a föld alatt van, tehát hogy ezeket a dolgokat, tehát a termőföldet és az ivóvizet mennyire érinti ez a kitermelés. Tehát az önkormányzat az mellett, hogy továbbra is kiáll és harcol a jogos jussáért pénzügyi szempontból, ez a harc mellé most felvettük az egészségügyi történetet is, tehát az a föld, az a víz, amivel mi rendelkezünk, hogy az hogyan tud megmaradni, mennyire károsodik vagy nem károsodik, ezt mondják meg azok a szakértők, akik értenek is hozzá. Az eddigi kitermelési tempó alapján is elmondható, hogy félni kellett attól, hogy milyen károsodás éri majd a környezetet, a természetet, a mezőgazdaságot ezeken a területeken, ezen a 3-4 településen. Viszont ez a felfokozott tempó, mert ugye nemrégiben hallottuk, hogy egy korábbi ellenőrzés során megállapították hivatalos ellenőrök, hogy a kitermelő sokkal nagyobb kapacitású pumpákat használ a kitermeléshez, illetve nagyobb átmérőjű csöveket a kiaknázáshoz, mint amit engedélyez a törvény. Nyilván ez is azt igazolja, hogy fokozott ütemben ürítik az olajmezőt, és hát a tótvalősök azt mondják, hogy talán 2-3 év is eltűnik a kitermelő a környékre, mert egyszerűen kiüríti az olajmezőt. Sajnálatos módon attól függetlenül, hogy a mai világban mindenki úgy gondolja, hogy a pénz az, ami a legfontosabb, és csak a pénz határoz meg mindent, azoknak azért elárulnám, hogy ez nem így van. Sajnálatos módon pénzzel nem fogjuk tudni pótolni azokat a potenciális problémákat, amik most veszélyként látszódnak, amire senki nem tudja megmondani, hogy meg fog-e történni, vagy se, probléma lesz-e belőle, vagy se, de amikor már megtörténik a probléma, akkor már nem fogjuk tudni orvosolni, akármennyi pénzről is legyen szó. Ez így igaz. Polgármester úr, köszönjük szépen a beszélgetést. Én is köszönöm szépen a lehetőséget. Kedves nézőink, a Tótfaluban folyó fokozott kőolaj kitermelés kapcsán Fejstemmer Róbert Magyar Kanizsa község elnökével, Magyar Kanizsa polgármesterével beszélgettünk. A közügyeket Bödő Sándor tudósította. A hétvégén 16. alkalommal tartották meg Szabadkán az általános iskolások művészeti vetélkedőjét. Ezzel kapcsolatban köszöntöm a stúdióban Denegri Ibolyát, az Északbácskai Magyar Pedagógusok Egyesületének az elnökét. Jó napot kívánok! Milyen kategóriákban méretettek meg az általános iskolás diákok? Valóban 16. alkalommal került megrendezésre az AMV, rövidített nevén, ahogy ismerik már, és 10 kategóriában tudnak az általános iskolás diákok vetélkedni. Tehát itt van, ha felsoroljuk, akkor van a fogalmazásírás, versmondás, prózamondás, szép beszéd, magyar, mint környezetnyelvet tanuló diákok számára versmondás, műveltségi teszt, szólóének, képzőművészet és a színjátszás. Ezek pedig kategóriánként szerepelnek a diákok, tehát korosztály, igen, első, második, az egy korosztály, harmadik, negyedik, ötödik, hatodik, hetedik, nyolcadik. Voltak egyéni versenyzők, és voltak csoportok is? Ezek mind egyéni. Egyéni versenyzők. Igen, hát kivéve a színjátszást, ugye ott csoportok, csapatok érkeznek. Mely településekről érkeztek a versenyzők? Nagyon örülünk, hogy mindig nagy az érdeklődés az AMV iránt, tehát 16 éve folyamatosan szervezzük, és talán már az általános iskolás diákok és a tanárok között is ez egy ilyen emblematikus rendezvény, és már várják a januártól már, tehát érdeklődnek, hogy mikor is lesz az AMV. Főleg májusban szerveztük eddig minden évben, és hát örülünk, mert idén is 40 településről érkeztek, illetve iskolából, intézményből. Örülünk, hogy Bánát itt van, örülünk, hogy minden régió. Hát sajnos azért azt megjegyzem, hogy Nyugatbácska az igen gyéren érkezik, és ők tehát kevesen képviselték magukat ebben a versenyben. Mely helyszíneken zajlott a vetélkedő? Tekintettel arra, hogy hát nagyszámú a résztvevők jelenléte, 580 diák jelentkezett, ezért 3 helyszínen tartjuk. A központi rendezvényünk a Mai Sűti Általános Iskola,
itt szinte belakjuk az egész iskolát, hiszen idén is 15 tantermet foglaltunk el, mert hát annyi kategória, annyi helyszínre volt szükségünk. Nagyon szép helyszíne a szólóéneknek a Szabadkai Zeneiskola díszterme, ott szerepelt mint egy 60 gyerek, és a Kosztolányi Színházban pedig hát a felső színjátszók voltak. Hogyan és kik értékelték a produkciókat? Hát mintegy 36 főből álló zsűrit kell meghívnunk, és örülünk, hogy vannak visszatérő zsűrik, akik azt mondták, néhányan mondták, hogy már 10-12 alkalommal is itt voltak, tehát valahol tudják követni és a gyerekeknek a fejlődését, illetve egyáltalán a kategóriáknak a fejlődését, a diákok, hogy hogyan szerepelnek. Tehát itt számításba jöhetnek középiskolai tanárok, egyetemi tanárok, illetve más személyek, más intézményekből, akik úgymond semlegesek, és akik tudnak zsűrizni. Hogyan jutalmazták a győzteseket? Hát minden évben kapnak egy jegyzetfüzetet, amelynek a borítója az valójában egy előző évben díjazott diáknak a munkája, tehát ezzel is egy kicsit felhívjuk annak a legjobb munkának az értékét. Utána kapnak ugye érmeket, az egy ilyen szimbóluma már az AMV-nek, és hát ott vannak egész nap és egész délelőtt folyik ez a verseny, illetve színesítjük azzal, hogy van még táncház, tehát amíg a zsűri ugye értékel, amíg nincs a díjkiosztás, addig tehát szórakoztatjuk a gyerekeket, és van táncház. Még el kell mondani, hogy 5 évvel ezelőtt bevezettük a vándordíjat, amely arról szól, hogy a legtöbb díjat elnyert iskola, az kap egy ilyen vándordíjat, és azt hazaviszi, és egy évig őrzi, és utána visszahozzák, és hát továbbadják a másik iskolának, tehát itt minden évben, 5 éven keresztül. Ha csak nem ők nyerik meg ismét. Igen, erre még nem volt példa. Az AMV-n elért eredmény felére egy tartományi vagy köztársasági szintű megmérettetéssel. A verseny az tulajdonképpen a Szerbiai Oktatási Minisztérium által elismert, tehát tartományi szintű versenyként van bevezetve, benne van az általános iskolások versenyének sorában, és tehát így tartományi szintű verseny, akkreditált verseny. Deneg Ribolya, köszönjük szépen! Köszönöm, hogy itt lehettem! Kedves nézőnk, ez volt már a közügyek, holnap ismét én várom majd önöket itt a stúdióban. Nézzék addig is a Pannon Televíziót. A viszontlátásra!